Na akkor egy-két gyakorlati tanácsot szeretnék adni, mondjuk így kéretlenül, hogy hogyan lehet elkezdeni az ausztriai életet. Annak idején, amikor én eldöntöttem, hogy akkor német nyelvterületre költözöm, vagy német nyelvterületen vállalok munkát, akkor elkezdtem ugye a németül tanulni. Van ez a CD, vagy volt legalábbis akkor egy 10 pár évvel ezelőtt repülő start német, ami arról szól, ez egy CD, egy ilyen nagyon alap kis, tehát mit tudom én, 3 óra hosszás az anyag, és akkor mit tudom én, amit a lényege az volt, hogy amit egy repülőúton fel tudsz fogni, vagy amit meg tudsz tanulni, azt így meg lehet. Tehát, és ezekben benne vannak a számok, alapvető szavak, köszönések, kérdések, szóval egy ilyen kis egyszerű, egy kis ilyen alapozó. Ezt így elkezdtem tanulni, és hát gyorsan megtanultam, és akkor hát utána még vettem hanganyagokat más területről is, könyveket, és akkor így elkezdtem a németet tanulni. És akkor eldöntöttem, hogy akkor igen, elérkezett az az idő, hogy akkor kiköltözök, akkor legelőször is egy kicsi szobát vettem ki. Tehát nem mindjárt, mert a kínai mondás szerint a kicsiben van a nagy. Tehát, hogyha valaki csak egy kicsi szobába, úgy nézett ki ez a szoba, hogy volt egy ilyen több szoba, és akkor volt egy közös fürdőszoba, tehát úgy volt, hogy közös fürdőszoba, hogy tehát egy ilyen folyosó végén volt egy ilyen 3 vagy 4 tusoló, és akkor WC, ez volt így mindenkinek volt 10 szoba, és akkor a konyha és a vizes blokk, azt közösen használhatta mindenki. Na most ez egy elég jó áron volt, amit akkor még, hogyha van csak tartalékod, akkor is meg tudod ezt csinálni. Tehát, hogyha mindjárt nem is találsz munkát, ez azért jó dolog, mert ugye a kicsiből tudsz a nagy fele fejlődni, tehát nem mindjárt a nagy lakást kell kivenni, meg mindjárt a legdrágább dolgokat, mert nem lesz rentábilis. Tehát a kicsiben van a nagy elméletét követve, 1 évig éltem egy kicsi lakásban, kicsi szobában, hát egy 20 négyzetméteres szobában, de úgy, hogy tulajdonképpen meg volt minden, ami kellett a tisztálkodáshoz, a főzéshez, szóval minden volt. Jó, de süt a nap. Júj. És hát találtam munkát, és akkor dolgoztam, tudtam gyűjteni, és hát ez mindjárt Hauptwohnsitz volt, tehát hogy állandó lakcím. Arra érdemes odafigyelni, hogyha mindjárt az elején Hauptwohnsitzet találsz, mert hogyha esetleg bejön neked Ausztria és szeretnél itt maradni, úgyhogy még akár állampolgárságot is szerezni, akkor nagyon fontos, hogy legalább 10 évig legyen Hauptwohnsitzet. Tehát nem a Nebenwohnsitz, tehát az, ami tartózkodási engedély, tartózkodási lakáscél, hanem itt az állandó lakcím, a Hauptwohnsitz. Na és akkor hát 1 évig ezt így, de nagyon nehezen, tehát mondjuk egy 120 négyzetméteres házban, ahol éltem, a saját házamba, onnantól visszafejlődni egy ilyen, persze relatív, honnan nézem, visszafejlődni egy 20 négyzetméteres kis szobára,
ahol még a fürdőszoba és a WC is közös. Szóval ez egy kicsit így, ha egyik oldalát nézem, akkor visszalépés, de a másik oldalát pedig egy fejlődésnek a lehetősége. Mert ugye, amikor megkapod az osztrák fizetésedet, akkor abból ezt a kis szobát te könnyen kifizeted, és a tartalék gyűjtésére, vagy pedig azoknak a dolgoknak a kifizetésére, mert ugye kezdetben, amikor én kikerültem, akkor még mindig ez a devizahiteles szarságot nyögtem, és mégis tudtam fejlődni, tehát tudtam fizetni a tartozásaimat, az adósságaimat, és tudtam fejlődni. Na most anyagilag. És hát ugye van ettől még rosszabb verzió is, tehát amikor valakivel meg kell, hogy osszál egy szobát, azt mondjuk én nem csináltam. De vannak olyanok, akik, mit tudom én, egy pár, vagy egy barátok, vagy ismerősök jönnek úgy ki, hogy egy kétágyas szobába, egy 20 négyzetméteres szobába ketten vannak, ketten élnek, ugyanezekkel a körülményekkel, és hát akkor ugye megoszlik a szobának a díja. Annak idején, amikor ez volt 2017-ben, 2016-ban, akkor az volt 250 euró. Tehát nem volt se kaució, nem volt sem, minden be volt kalkulálva, tehát sem áramot nem kellett fizetni, sem fűtési költséget, semmit, mert ez minden benne volt az árban. Tehát, hogyha valakinek van ilyen terve, akkor ilyesmit keressen, hogy a lehető legkisebb költséggel tudja az életét elkezdeni Ausztriában. Mert igazából, tehát mert nem biztos, hogy találsz mindjárt egy 8 órás állást, lehet, hogy csak 4 órás, vagy geringfüggig, tehát egy ilyen 20 órás, vagy tehát ilyen mini jobot találsz, és akkor is ki tudjad fizetni azt az összeget, amiért a lakhatás. A lakhatás a legfontosabb. És hát lehet például Magyarországról munkát keresni, biztos, hogy csinálják ilyet sokan, meg vannak közvetítők, meg minden. Tehát lehet így is, de hogyha valaki így önállóan szeretne vagy Ausztriába egy picikét így megtelepedni, vagy így elkezdeni az életet, azoknak nagyon ezt javaslom, hogy ilyenekbe gondolkodjanak. És akkor, amikor már megvan a fix állás, tehát amikor van egy 8 órás bejelentett állás, és mondjuk, hogy az embernek akkor egy elege van abból is, hogy egy ilyen 20 négyzetméteren lakok, és hogyha még rosszabb, hogyha valakivel együtt kell laknom, ez egy darabig el tudja tűrni az ember, de szerintem ez hosszú távon nem igazán, legalábbis én nem. És amikor már volt elég pénzem arra, hogy letegyem a kauciót, ami általában 2-3, de inkább 3 hónap, és ugye még az 1 hónap a provízión a közvetítőnek annak idején, most már egyébként ezt eltörölték, tehát nem lehet a közvetítőnek felszámolni díjat a bérlő számára, hanem a bérbe adófizeti a közvetítő díjat, amikor valaki kivesz egy ingatlant. Akkoriban még nem úgy volt. Tehát amikor mit tudom én, van egy 500 eurós lakás, egy kis lakás, ahol 500 euró csak a közvetítőnek ment el, meg 3 havi kaució, tehát az egy ilyen 2000 euró, amit így ki kell pengetni, plusz ugye az első havi díj. Tehát amikor az embernek már van annyi pénze, hogy tudjon lépni, akkor érdemes csak. Tehát addig érdemes összehozni magát mindenkinek. És amikor már össze van gyűjtve mondjuk egy pár ezer euró az összes kiadásokon felül, akkor ugye lehet menni egy nagyobb lakásba. De megmondom őszintén, hogy ez a kicsiben van a nagy, ezt az elvet, én ezt nagyon-nagyon megtanultam itt Ausztriában,
hogyha kisebb költségvetésen élek, tehát ilyen minimál életem van, tehát hogy kicsi a lakás, kicsi a költségvetésem, spórolós, stb. Akkor nagyon jó pénzeket össze lehet gyűjteni. Tehát be lehet fektetni, lehet valamilyen, mondjuk például nekem vannak fundamentáim otthon Magyarországon, tehát mert az ember soha nem tudja, hogy hol tud venni valamit, vagy hol lesz jobb, mert ez mindig ilyen kérdés, hogy most Ausztria vagy Magyarország, Ausztria vagy Magyarország. Hát a legjobb egyébként az, hogyha mind a két országnak az előnyeit ki tudjuk használni, de hát igazából ez nézőpont kérdése, mert hát ugye attól függ, hogyha valaki a határszélén él Ausztriában, azt talán jobban ki tudja használni a magyar viszonyokat, mint az például, aki mondjuk a határtól 300 kilométerre él, mint mondjuk ahogy én is. Tehát igazából én azt javaslom mindenkinek, hogy azt az elvet kövesse, hogy a kicsiben van a nagy. És egyébként ezt az élet minden területére igaz. Tehát azért, hogy ha hazamegyek Magyarországra és játszom a Janit, hogy nekem, mit tudom én, milyen nagy, most az automárkákkal kapcsolatban én nem ismerem az automárkákat nagyon, de hogyha mondjuk egy nagy Audival megyek haza, aminek a biztosítása Ausztriában 150 euró, vagy 200 euró, akkor, de mégis tudja mutatni azt, hogy Magyarországon ugratni, vagy picit féltékennyé tenni az otthon maradottakat, hogy figyelhet, nekem most egy ilyen autón van. Ezt én egy hülyességnek tartom, és egy ilyen nagyképűségnek, mert ez teljesen felesleges. Mert szerintem a kutyát nem érdekli, hogy hogy él, és ugye nem a valóságot tükrözi. És na jó, természetesen akinek komoly vállalkozása van Ausztriában, mert ilyen is van, azok persze megtehetik, de azok, akik, tudom én, csak egy éve vannak, 2 éve, és minimálbéren élnek, hát mondjuk Ausztriában nem minimálbérnek hívják, hanem ugye az alsó kategóriás jövedelmek, tehát ugye megvan az, hogy a takarítók mennyit keresnek az autószerelők, szóval ilyen kategorizálva vannak, mennyit keresnek a kamionsofőrök, stb. És tehát én azt gondolom, hogy érdemes egy kicsikét összehúznia magát az embernek Ausztriába szinte az egész élet alatt, mert rengeteg pénzt meg lehet spórolni, és az nagyon jó, mikor az embernek a bankszámláján van egy kis suska. Tehát, hogy nem máról hónapra élek. Mondjuk Ausztriában nem jellemző a máról hónapra élés, szerintem, de hát azért biztos, hogy vannak olyanok is, akik máról hónapra élnek, hogyha mit tudom én, valamilyen hitelük van, vagy erőn felül előre hozták a kívánságaikat, vagy a megvenni való dolgokat, akkor persze természetesen hitelt vesznek föl, és akkor tehát annak a törlesztése, akár autóhitel, vagy bármilyennek a törlesztése az ugye rentábilis minden hónapban. Tehát, de például én még arra törekszem, hogy nekem ne is legyen számlám se. Például a telefonszámlám sincs, mert nekem nagyon bevált a Hofernál, van az egy úgynevezett unlimited, tehát ilyen unbegrenzt, vagy hogy mondjam, tehát hogy korlátlan internetfelhasználás, ez 30 napra 20 euró, ez szerintem nagyon jó. Lehet, hogy vannak jobbak is, de számla ellenébe, és én nem akarok számlát. A telefonomat azt fel szoktam tölteni 15 euróval, az pedig egy ilyen másik csomag a Hofertól, ahol ezt azt hiszem, hogy a Megahotflix, akkor is egész, tehát bárhova megyek, mindenhol megvan nekem egy ilyen nagyon nagy csomagom. Az albérlet, ahol vagyok, ott bele van számítva tehát benne van a Betriebskosten, benne van
a villanyszámla, és benne van a vízszámla is a bérleti díjba, tehát ott sincs számlám, hanem együtt befizetem a főbérlőnek, a tulajdonosnak az összeget, és ezzel el van intézve. Akkor tehát ilyen dolgokat érdemes keresni, ahol nem mindjárt a számlák jönnek. Mert a számlák, én azt gondolom, hogy a számlák teszik az ember tönkre. Jó, hát milyen számlám van, tehát mondjuk van számlám a biztosítás, az autóbiztosítás, de az nem úgy van, hogy csekket kapunk, hanem a számlámról levonják, vagy mit tudom én, van számlám az ÖMTC-nek a díja, ami az éves tagságnak a díja 150-162 euró, azt hiszem most már, vagy van például számlám a kutyámnak az adója, az is egy számla, tehát az nem egy rendszeres havi számla. Tehát igazából vannak számlák, neked ugye van büntetés, mondjuk például, hogy most jött egy számla Magyarországon, egy autópálya Torny-Szent Miklósnál, Szlovénia felől jöttünk autóval, és a Torny-Szent Miklósnál az első kijáratnál mi azt gondoltuk, hogy ott nem kell fizetni, mert hogy ez egy 2 kilométer, és hát egy jó darabig nem is küldtek semmit, hanem most tavaly júniusban történt ez az eset, hogy nem volt vignettánk, tehát nem volt magyarországi autópálya matricánk, mert ugye nem akartunk menni az autópályán, hanem lenti fele lementünk, tehát az első kijáratnál lenti irányába, a Torny-Szent Miklósnál, és hát azon a 2 kilométeren, bár mondjuk nem láttunk kamerát, és mégis, meg tábla sem jelezte, hogy ez kötelező, tehát hogy fizetni kell, és ennek ellenére kiküldték a csekket, most kaptam meg, a Magyar Autópálya felügyelőség küldött egy büntetést, 150 euró, 152 euró 60 napon belül, és hogyha 60 napon túl, akkor pedig 60 napon túl pedig 320 valamennyi euró lenne. Tehát ilyen számlák vannak, de a havi számlákat, hogyha ha akarod, akkor el tudod kerülni Ausztriában, csak olyanokat kell keresni, olyan helyeket. Tehát most mit tudom én, albérlés szempontjából, tehát olyan lakást, ezt a Kaltmiete, ezt nem szabad kivenni, tehát olyan, hogy nincs benne a fűtés a bérleti díjba, ezt nem szabad, mert jön a számla. A villanyszámla az legtöbb esetben nincs benne, tehát, de nagyon durván számolnak az áramtársaságok, az áramszolgáltató társaságok, tehát ezért ezt így nagyon kell figyelni, tehát erre érdemes odafigyelni, hogy mennyit bírsz el havonta az áramszámlára. Na most a távfűtéses lakásokkal kapcsolatban nincs tapasztalatom, nem tudom, hogy... De hát ott, ahol benne van a bérleti díjba a fűtés, és tudod azt, hogy ennyit fogsz fizetni, és az neked bírható, akkor azt igen. Az áram az a legtöbb helyen nincs benne a bérleti díjba, az külön fizetni való, és hát benne van a víz. A víz az a meleg víz, az benne van a bérleti díjba. Egyedül az áram az, amelyik legtöbbször külön van, de vannak olyan helyek, ahol be van kalkulálva egy bizonyos kilowattig. Tehát ilyen dolgokat tudok javasolni, hogy a kicsiben van a nagy olcsó, kulturált szállást keressen mindenki, mert ez az alapja Ausztriában való meggyökerezésnek. Tehát, hogyha van egy biztos szállás, akkor onnantól kezdve lehet munkát keresni, és ez a szállás muszáj, hogy kezdetben nagyon minimális legyen, hogy jócskán a megkeresett bevételeknek a töredéke kell, hogy legyen, hogy tudjál épülni. Hát ennyit tudtam volna elmondani az ausztriai
életkezdéssel kapcsolatban, tehát első a szállás, és az ugye legyen kicsi, és legyen olcsó, és hát azért legyen kultúrád, hogy legyen kedved munkát találni, és azért a hangulatod is megmaradjon. Ja, még valamit, amikkel még találkoztam, mondjuk én ugyan nem éltem ilyen helyen, de vannak például olyan helyek, ahol mondjuk valamikor egy hotel volt, vagy valamikor egy vendégház volt, ahol vannak szobák, és akkor olyan, mintha egy hotelban laknál, van egy szobád, fürdőszobával, és hát vannak olyan helyek, ahol még esetleg konyha használat is van, de van, ahol csak a szoba, mint mondjuk egy hotelszoba, és akkor arra fizetsz mondjuk egy ilyen 300 eurót havonta csak a szobáért, de akkor is az kezdve, és akkor hát nincs kauciód, meg nincsenek ilyen mellékköltségeid, hanem hogyha van egy 2-3 hónapra való pénzed, ami csak a szállásodat tudja finanszírozni, tehát Magyarországról, hogyha, mit tudom én, 300 euró, az ilyen mennyi? Mennyi 300 euró? 120 000 forint, tehát hogyha van egy $500 000 forintod, azzal már nyugodtan ki lehet jönni Ausztriába, de természetesen úgy, hogyha van egy iszonyatos jó célod, hogy dolgozni akarsz, és akár a vendéglátásba, vagy akár a fuli munkákat, tehát kezdetben, főleg nyelvtudás nélkül, nem javaslom senkinek se nagy álmokat kergetni, hogy kijövök 500 000 forinttal, vagy 1000 euróval, és akkor mindjárt én leszek a következő hónapban a Jani és a Mágnás Miska. Tehát ezeket biztos, hogy ezektől az illúzióktól mindenki mentse meg magát, mert kezdetben, amíg nincs nagy nyelvtudás, a fuli munka. Sőt, én találkoztam olyan magyarokkal kint, akik diplomával mosogatnak, és diplomával takarítanak a hotelban. Tehát igen, ja, és akkor hát ugye még egy lehetőség, hogyha nem akarsz teljesen önállóan, vagy nem tudsz majd teljesen önállóan kijönni, akkor viszont azt tudom javasolni, hogy menj el hotelba dolgozni, vagy egy olyan vendéglátóhelyre, ahol biztosítják. Azt hiszem, hogy eltévesztettem a kijáratot. Wow. Jaj, bocsokba hagyom.